A mai gamer világot már sokféle generáció formálja. De valakiknek el kellett kezdeniük. Kazettás játékok, joystickek, arcade-gépek, Pong, Commodore 64. Ezekkel indult minden. Ebben a sorozatban megnézzük, hogyan játszottak a különböző generációk. Most kezdjük az alapoknál, az X generációval. Ők voltak az elsők, akik valóban felnőttek a videójátékokkal. De mit is jelent ez pontosan? Milyen játékokat keresnek? És miért? Ebben a részben kifejezetten az X generáció játékos szokásait vizsgáljuk meg, nem csak nosztalgiából, hanem azért is, mert máig aktív tagjai a gamer világnak. Folytatódjék hát a játékok és generációk sorozat, amelynek célja, hogy összekösse a különböző játékosokat és műfajokat. Mielőtt még elkezdenénk, fontos megemlíteni, hogy egy játék nem attól válik adott generáció játékává, hogy mikor jelenik meg, hanem attól, hogy kik játszottak vele, valamint milyen élményt jelentett számukra. Például a Heroes sorozat, a Heroes 2, de még a Heroes 3 is a 90-es években született, jelesül a Heroes 3 például 1999-es, viszont az X generációhoz köthető, mert ők formálták közösséggé. Ebben a tartalomban tehát megnézzük az X generációs játék jellemzőit, illetve magának az X generációnak a jellemzőit. Az X generáció, tehát nagyjából 1965 és 1980 között született, ők azok, akik gyerekként nőttek fel a technológiai forradalommal, még egy analóg világban szocializálódtak, de már digitálisan nyíltak ki. Tinédzserként már elérték őket az első számítógépek, konzolok és játékgépek, ez a kettősség pedig meghatározza azt is, hogyan gondolkodtak a játékról. A türelem, a próbálkozás, a tanulás, illetve a teljesítmény náluk központi érték, a játék így számukra nem pusztán szórakozást jelentett, hanem egy kihívás, amit érdemes volt leküzdeni, akár úgy is értelmezhetjük ezt a kihívást, hogy hogyan kellett telepíteni, betölteni az adott játékot, mert hát ekkoriban, és bizony még a kora 90-es években, és ez nem volt egy egyszerű feladat, magam Y-generációsként is emlékszem rá, amikor egy adott játék telepítése akár egy egész estés program is lehetett. Ennek a generációnak a fiatal korára tehető, tehát a videójátékok kezdete. Az első kereskedelmi sikerű videójáték a Pong volt, amely 1972-ben jelent meg, és az Atari gondozásában dobták piacra. Egy egyszerű asztali tenisz szimulációról van szó, ahol két ütő egy labdát pattogtat oda-vissza a képernyő két oldalán, fekete-fehér képernyő, minimál grafika jellemezte, valamint két játékos játszhatta, vagy akár gép ellen is lehetett játszani. Ez még klasszikus arcade játék formában jelent meg, mégis a videójáték ipar egyik ikonikus úttörőjének számít. A Pong a videójátékok őskorának egyik legfontosabb mérföldköve, és sok X generációs játékosnak, vagy akár a szülőjüknek, a veterán generációból ez volt az első találkozása a videójátékokkal. Ezután robbantak be a különböző arcade gépek, Space Invaders, Pac-Man, illetve Donkey Kong az ismertebb nevek közül, majd jöttek az otthoni konzolok, az Atari 2600-as, illetve a Nintendo, valamint velük a különböző cartridge kazetták, és egy teljes generáció emléke volt az, hogyha a kazetták nem működtek, akkor a kazettákba belefújtak. Ez ugyan eltávolíthatta a port, viszont az így belekerülő nyál az korrodálhatta az érintkezőket, és ezáltal rosszabbá tette a kapcsolatot. Mégis nagyon sokan úgy gondolták, hogy a kazettába fújás az segíteni fog abban, hogy a játék az működjön. Hát igen, ebből is látszik, hogy ez még a számítógépes játékoknak a hőskora volt.
Nézzük ezek után, hogy milyen játékélményeket keresnek az X generáció tagjai. Nos, az X generáció nem szereti a túl gyors, túl hangos, vagy a vizuálisan túl tolt élményeket. Utóbbihoz nem is nagyon szokhatott hozzá, hiszen 1980-ban még nagyon másképpen néztek ki a játékok, mint ma. Számukra tehát a játék egyfajta intellektuális élvezetnek számít, tervezésnek, stratégiázásnak, illetve a különböző játékmechanikák megértésének. Amennyiben hibáznak, akkor nem fognak dühösen elvonulni a géptől, tehát nem történik rage quiet, hanem inkább újrakezdik a játékot, és ez az újrakezdés határozta meg az X, de még az Y generációs játékokat is, mert volt, amiben nem is nagyon lehetett menteni, vagy hogyha egy szintet elrontottál, akkor teljesen újra kellett kezdeni, így ennek megfelelően az X generáció tagjai számára az igazi elismerés nem az online ranglistában rejlik, hanem az a pillanat, amikor egy nehéz pályát végigvisznek, vagy akár egy komplex gazdaságot sikerül fölépíteni, hozzátéve, hogy a gazdaság felépítése az már inkább az Y generáció korában született, viszont sok szempontból mégis az X generációs játékokhoz soroljuk őket. És ez a fajta hozzáállás alakította ki azt is, hogy az X generáció tagjai milyen műfajokhoz is vonzódnak. Alapvetően tehát a lassú, nehéz, újrapróbálós játékstílus jellemzi ezt a generációt, illetve ezeket a játékokat. Van, hogy tényleg mentés nélkül kellett végigvinni a játékokat, és ha elrontottad, akkor újra és újra előről kezdhetted. A Super Mario az például ennek iskola példája. A játék alapvetően kihívás fókusza volt, a reflexekre, a memóriára, illetve a kitartásra épített. Ha sikerült végigvinni, akkor számítottál igazi gamernek, ezt azonban nem adta könnyen a gép, éppen ezért megjelentek a különböző kódok, csalások, illetve az úgynevezett walkthrough, vagyis végigjátszás tartalmazó újságok, de én mai napig emlékszem például, hogy az unokatestvéreimnek volt egy ilyen kis könyvecske, ami nem kevesebb, mint 100 kisebb játékot tartalmazott. Most már nevekre nehéz emlékezni, így 30 év távlatából, de a Xylon és a Magicon játék az például teljesen rémlik. A Xylonnal nem is tudtam nagyon játszani, a Magicont azt viszont kedveltem, különösen amikor sötétbe be kellett menni, és az volt, hogy nem látok semmit, mert nem vitt magával gyertyát az ember. Éppen ezért az X-generációs játékoknál nem csak a látvány, hanem a mechanika volt a lényeg. Technikai egyszerűség, viszont mechanikai mélység jellemezte őket. Jellemző volt a 2D-s grafika, a pixel grafika, illetve az alacsony felbontás. Alapvetően kevesebb tartalommal rendelkezett, de nagyobb kihívást jelentett. Játékok, ahol magukat a szabályokat kellett megtanulni és kiismerni, ez volt minden X-generációs játéknak a célja. Kezdetben nem is voltak igazán bonyolult játékok, hiszen az első városépítők, illetve stratégiai játékok leginkább a 80-as évek végén, illetve a 90-es évek elején jelentek meg, éppen ezért ezek a korai játékok, mint például a Prince of Persia, a Super Mario Bros, vagy éppen a Contra, a reflexekre, az időzítésre, illetve a pálya memóriára építettek. Alapvetően az volt a jutalom, hogyha sikerült végigvinni a játékot, ez volt, ami presztízsként funkcionált a gamerek között, nem volt achievement, nem volt ranglista, viszont működött az úgynevezett szájhagyomány, hogy neki például sikerült végigvinni ezt a játékot. És az az érdekes, hogy mostanság nem is a Z, hanem inkább az alfa generációban jön vissza ez a fajta
érzés, hogy nekik végig kell vinni adott játékot. Nyilván ők már online nyomják, nyilván ők már Twitch-en nyomják, de például nagyon sokan vannak, akik újra játszanak Tetris-szel, vagy különböző flipperekkel, vagy akár Super Mario-val, természetesen a legnehezebb fokozaton, és akkor így szereznek maguknak így már jóval több ember számára látható tekintélyt. Ebben a korban a videójátékok alapvetően még offline élményt jelentettek, lokális közösségek szerveződtek, jellemző volt, hogy egy gépen többen voltak, hiszen nem is minden háztartásban volt számítógép, tehát az, hogy nekünk a 80-as évek végén volt otthon Commodore 64-ünk, az egy nagy dolognak számított, úgyhogy jött a testvér, feljártak a barátok, illetve a családtagok is akár közelharcot vívhattak azzal, hogy ki fog számítózni. Akkor ezt így mondták, hogy elmentünk a barátunkhoz számítózni. A különböző újságok csak később jelentek meg, de az 576 kilobyte talán sok mindenkinek ismerős lehet. Ez volt Magyarország legnagyobb gamer magazinja, rengeteg 576 shop is nyílt, bár ezek inkább már a 90-es években, illetve szombat délelőttön az M1-es csatornán, akkor még ez volt az egyetlen egy csatorna, külön tévéshow is volt, ahol bemutatták a legfrissebb játékokat. Az X generáció felnövekedésével pedig ez a nemzedék igényelte az egyre komplexebb stratégiai és menedzsment játékokat, így a Civilization és a SimCity egyaránt X generációs játéknak tekinthető. Gyakorlatilag történt egy átmenet a gyermekkori reflex játékoktól a felnőtt fejjel már élvezhető, gondolkodós típusú játékok felé, és ez az, ami a továbbiakban is meghatározta az X generációnak az élményét. A 90-es évektől sokan áttértek a PC-s játékokra, így a különböző stratégiai és menedzsment játékok váltak népszerűvé. Az előbbieken túlmenően említhetjük a Roller Coaster Tycoon, illetve az 1997-ben megjelent Age of Empires-t. Ugye érzékeljük, hogy ez már erőteljesen a Z generációnak a korszaka, de nyilván 2 éves gyerek még nem fog Age of Empires-szel játszani, viszont az az X generációs, aki ekkor 30 éves volt, garantáltan tudta élvezni a stratégiai játékok azóta is koronázatlan királyát. Voltak ugyanakkor, akik konzolon maradtak, mások pedig inkább komplex PC-s élményeket kerestek, mindenképpen megmaradt a nehézség iránti vágy, illetve a kihíváskeresés, és aki nem nőtte ki a játékot, bármint a saját példám mutatja, ebből szerintem nem lehet kinőni, legfeljebb csak elhagyni, az együtt fejlődött a játékokkal. Az X generáció tagjai a mai napig aktívak, úgyhogy nem véletlen, hogy a különböző újrakiadások és retro játékok is igen népszerűek. A Heroes of Might and Magicnek mai napig toronymagason a 3. része, a legnépszerűbb, nem véletlen, hogy most a Heroes of Might and Magic Olden Era is ezt a típusú nosztalgiát célozta meg, sokan pedig ma már a gyerekeikkel együtt játszanak, tehát gyakorlatilag működik ez a generációs híd is. El lehet azt mondani, hogy az X generáció számára, tehát a játék nem csupán szórakozás volt, hanem az identitás egy darabját is képezte, így a stratégiai játékok alapvetően tökéletesen illeszkednek az X generáció világképéhez, legyen szó akár városépítő és menedzsment játékokról, vagy akár arcade, illetve puzzle játékokról. Összefoglalva azt mondhatjuk, hogy egy X generációs játékos a játékban a mélységet, a türelmet, a teljesítményélményt, a kontrollt, illetve most már a nosztalgiát is fogja keresni, nem a grafikára helyezi elsősorban a hangsúlyt, hanem azt kérdezi, hogy van benne tartalom, és hogyha van, akkor marad is amellett a játék mellett.
Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, ez volt tehát az X generáció világa, ahol nem csak a játék, hanem már annak elindítása is kihívás volt, és ahol még nagyszerű offline közösségek is formálódtak egy-egy játék kapcsán. De mi történik, ha a játék már nem újdonság, hanem természetes része a gyermekkornak? A következő részben 2 hét múlva az Y generációval fogunk foglalkozni, akik az első igazi gamer nemzedéknek tekinthető. Várlak benneteket akkor is, és hogyha tetszett ez a tartalom, akkor dobjatok egy feliratkozást is a csatornára. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!